Köszönöm, sziasztok! Egészen fura és jó érzés itt előttetek állni. Bár rettentően izgalok, úgyhogy előre bocsánat minden bakiért. Úgyhogy reggel igazániból teljesen megállt bennünket, és áldottak vagyunk. És ugye itt is az egy ilyen fontos momentum az, hogy ezáltal vagyunk áldottak. Nem voltunk, és nem leszünk. Hanem nekem ez, ami nagyon megerősít, hogy minden pillanatban azok vagyunk. Ez egy olyan ígéret, amit ha megkapunk, onnantól kezdve ez folyamatosan ott van velünk. Ez nem múlt, ez nem jövő, hanem ez egy folyamatos jelen. És ez folyamatosan bátorít bennünket, hogy ez mindig ott van az életünkben. Nem csak az ünnepnapokkor, hanem az unalmas, szürke hétköznapok alkalmával és minden egyes nap. És az, hogy Isten is így megállt bennünket, és lehet, hogy tovább tudjuk ezt az áldást adni. És pont az kis mini konfi alkalmával jutott eszembe azzal kapcsolatban, amit a Fefe is mondott, vagy a Fefe története indította a gondolatot, ugye, hogy volt a három munkás, aki a katedrálist építette. Az egyik csak azt mondta, hogy ő csak dolgozik, a másik csak szépít valamit. A harmadik munkás mondta azt, hogy ő katedrálist épít, hogy ő az, aki egy nagyobb képet látott. És az is fontos számomra, egy olyan üzenete is volt ennek, hogy fontos meglátnunk azt, hogy ha egy katedrálist építünk, akkor az nem biztos, hogy a mi életünkben állni fog. Tehát, hogy annak az áldásnak, amit továbbadsz, a gyümölcse nem biztos, hogy a te életedben meg fog jelenni. De vegyük észre azt, hogy mi örök életre lettünk teremtve. Nem csak ez a kis földi időnk van itt nekünk számunkra, hanem ennél sokkal tovább is tart a történet. Úgyhogy ne csüggedjünk el ebben sem, mert mindig van több, mindig van tovább, és ha te nem is veszed észre, de te elvetsz magot, és azzal sincs semmi baj, ha más aratja le. Sőt, lehet, hogy az abban még nagyobb áldás lesz. És talán itt gondolkoztam azon is, hogy Jézus élete is ilyen szempontból lehet egyfajta példaértékű előttünk, hiszen Jézusnak rengeteg olyan megnyilatkozása volt, ami ezreket mozdított. Hatalmas gyümölcsöt hozott már az ő életébe is. De nézzétek meg, Jézus itt a Földön jelen pillanatban nincs velünk, de mégis hihetetlen gyümölcsök vannak az ő munkássága során. Ugye ő is csak egy rövid földi életet élt itt velünk, de folyamatosan nő és növekszik az ő gyümölcsének a mennyisége. És fontos, hogy ezt is lássuk. Tovább nyúlik ez a dolog, örök életre lettünk teremtve. És ez is egy hatalmas bátorítás lehet számunkra, hogy nem csak ebben a kis szűk időintervallumban kell gondolkodnunk talán. Ennél nézhetünk sokkal távolabbra is. Ja, úgyhogy csak ezt a pár rövid kis gondolatot gondoltam megosztani. Úgyhogy köszönöm szépen! Köszönöm. Köszönjük, István. Ebben nem volt baki. Köszönjük. És ez nagyon bátorító gondolatok voltak. Nagyon, nagyon mélyek, bátorítóak. Bocsánat. Ja, köszönjük. Oké. Én pedig arra kérlek benneteket, hogy Lukács evangéliumának az első fejezeténél
nyissátok ki a Bibliátokat, és innen szeretnék kiindulni ebből a történetből, úgymond karácsonyi történetből, és őszinte leszek veletek, hogy egy komoly tanítást készítettem. Csak azért, mert úgy éreztem, hogy Isten ezt helyezte a szívemre. Úgyhogy, és nekem az a vágyam, hogy Isten ebben meg tudjon szólítani téged, meg engem, meg mindazokat, akik online néztek bennünket. Isten megszólítson téged, mert Istennek olyan sok mindene van számunkra. És Lukács 1-ben van az az írásrész, amivel indítunk, a 26. verstől olvasunk, csak azért, hogy a szövegösszefüggést is lássuk, de a vége fele egy versre szeretnék fókuszálni és összpontosítani. És hallgasd figyelmesen így Isten igéjét. A 6. hónapban pedig Isten elküldte Gábriel angyalt Galilea egyik városában, Názáretbe, egy szűzhöz, aki Dávid házából való József nevű férfiúnak volt eljegyezve. A szűznek pedig Mária volt a neve. Bement hozzá az angyal, és azt mondta neki: örülj, kegyelembe fogadott. Az Úr veled van. Áldott vagy te az asszonyok között. Ő pedig nagyon zavarba jötte beszéd hallatán, és elgondolkodott, hogy micsoda köszöntés ez. Az angyal azt mondta neki: ne félj, Mária, mert kegyelmet találtál Isten előtt, és íme fogansz méhedben, és fiút szülsz, akinek a neve Jézus. Ő nagy lesz, és a magasságos fiának hívják majd, és neki adja az Úr Isten Dávidnak, az ő atyának trónját, és mindörökre uralkodni fog Jákob házán, királyságának soha nem lesz vége. Mária pedig azt mondta az angyalnak: hogyan lehetséges ez, hiszen én férfit nem ismerek. Az angyal így válaszolt: a Szent Szellem száll reád, és a magasságos ereje árnyékol bet téged. Azért a születendőt is szentnek hívják, az Isten fiának. Íme Erzsébet, a te rokonod is fiút fogant vénségében, és már 6. hónapjában van az, akit meddőnek hívtak, mert az Istennél semmi sem lehetetlen. Ekkor azt mondta Mária: íme az Úr szolgáló leánya vagyok, történjék velem a te beszédet szerint, és eltávozott tőle az angyal. Annyi minden van ebben a részben, és most nem fogom kibontani mindet. Egyetlen egy versre szeretnék összpontosítani, a 37. versre, arról szeretnék beszélni, ami így szól, hogy mert az Istennél semmi sem lehetetlen. Mert az Istennél semmi sem lehetetlen. Ez a válasza az angyalnak, Máriának arra a kérdésére, mikor arról beszél, hogy Mária fiút fog szülni, és Mária felteszi az abszolút logikus kérdést, hogy hogyan lehetséges ez, hiszen férfit nem ismerek. És az angyal beszél arról, hogy a Szent Szellem
hatalma által fog ez történni. És ezért, aki megfogan az ő méhébe, és akit megszülő, szent lesz, Isten fia lesz, és utána azt mondja neki az angyal, hogy és íme Erzsébet is a te rokonod, aki vénségében fogant, tehát egy másik csodát említ, akit meddőnek neveztek, mert az Istennél semmi sem lehetetlen. Oké, és szeretnék erről beszélni, hogy az Istennél semmi sem lehetetlen, és szeretnék a meddőségről beszélni. Ez a válasza az angyalnak arra a kérdésre és arra a csodára, ami Máriában megszületett. Ez egy természet feletti csoda. És máshogy egy másik természet feletti csoda, ami Erzsébetben, az ő rokonában, hogy ő meddő volt, és meddőnek hívták, és most már 6 hónapja terhes. Mert az Istennél semmi sem lehetetlen. És nem tudom, amikor hallod ezeket a szavakat, hogy az Istennél semmi sem lehetetlen, ez a szívedet kifelé tárja, az elmédet kifelé nyitja, egy tágasabb térre viszi, vagy nem? Vagy esetleg egy szűkebb, ugyanott marad, vagy egy még szűkebb helyre? Nem tudom. Nem tudom, hogy ez így van-e. Nem tudom, hogy ez így van-e az én életemben. Mert az Istennél semmi sem lehetetlen. A Bibliában olvashatunk meddő nőkről, meddő asszonyokról. A meddőség az azt jelenti, hogy terméketlen. Azt jelenti, hogy eredménytelen, hatástalan, hiába való. Ilyen módokon használjuk ezt a kifejezést, hogy meddő, és most nem csak a gyermekszülésre vagy a foganásra, hanem egy meddő életre. És rengeteg és rengeteg embernek, és sajnos nagyon sok hívőnek meddő az élete. Terméketlen az élete. Eredménytelen az élete. Hatástalan az élete. Hiába való az élete. Egy terméketlen életet él. És az ördög a szellemi háborúban neki az a célja, hogy emberek és különösen Isten gyermekei meddőek maradjanak, terméketlenek maradjanak, eredménytelenek maradjanak, hatástalanok maradjanak, hiába való életet éljenek. És ez az ördögnek kifejezett célja. János 10:10-ben azt mondja, hogy a tolvaj azért jött, hogy lopjon, hogy öljön, és hogy pusztítson. Hogy pontosan azért, hogy az életünk meddő maradjon, eredménytelen, terméketlen maradjon, hogy aztán bekorlátozzon, hogy korlátozzon, hogy leszűkítsen, hogy az emberiséget és az embereket és a hívőket egy szűk, sötét helyen tartsa, egy szűk életet, egy gyümölcstelenségben, egy áldás nélküliségben, egy szűk helyen éljenek. Sőt, hogy egyre inkább szűkebb helyen éljünk. Nem tudom, hogy emlékeztek-e arra a pantomimra, amikor, nem tudom, hogy mi a címe, talán a fal, vagy valami ilyesmi, így van, amikor ott van a pantomimos, és tapogatja, és azt tapasztalja, hogy van egy fal körülötte. Nyilván ez egy láthatatlan fal. És ez minden embernek a tapasztalata. És nekünk hívőknek is ez a tapasztalatunk lehet. Nagyon könnyen, hogy ott vannak ezek a korlátok. Ott vannak azok a falak. És ezek a falak lehet, hogy egyre szűkebbek. Ez Sátánnak a szándéka a szellemi háborúban,
hogy egyre szűkebb helyre vigyen. Istennek az a terve és a szándéka, hogy tágas térre vigyen bennünket. Majd meg fogunk nézni néhány verset ezzel kapcsolatosan, hogy tágas térre vigye az életünket, hogy bővítse a lehetőségünket, hogy bővítse az áldásainkat, amiket megtapasztalunk, hogy bővítse az életnek a gazdagságát, és hogy gyümölcstermőekké váljon. Sátánnak az a terve, hogy egyre szűkebb, egyre sötétebb, egyre korlátozottabbak legyünk, és egyre inkább falakat tapasztaljunk körülöttünk, és egy szűkösség legyen, egy bekorlátozottság legyen, falak legyenek. A bűnnek pontosan ez a szerepe. A bűn mindig bekorlátoz, mindig megrabol, mindig kirabol. Azért jött a tolvaj, hogy lopjon, hogy öljön és pusztítson, és ez igaz a bűnre is. Hogy a bűnnek ott vannak a falai, és beszűkítse az embert. Amikor az ember nem mond igazat, így van, hazudik. És hazudik egyszer, és hazudik kétszer, és hazudik háromszor. És aztán a hazugság az szokásává válik, hogy nem figyel arra, hogy mit mond, mert kényelmesebb nem az igazat mondani, és úgy tűnik, hogy nyer vele, de igazából beszűkíti az életét. Vagy ugyanígy az önzés. Ugyanígy az irítség, ugyanígy a tisztátalanság, hogy egyre inkább beszűkíti a rossz szokásoknak a fala, egyre inkább beszűkítik az embert, hogy aztán magányos legyen, depressziós legyen, rossz hangulatú legyen, ezek mind ilyen beszűkítő dolgok. Aztán, hogy a kapcsolataink lebakorlátok legyen, és le legyenek szűkítve. A magányosság az egyik legnagyobb probléma, hogy egy világvárosban élünk, annyi ember vesz körbe bennünket, és mégis teljesen magányosak lehetünk. Azt hiszem, hogy a Covid még jócskán hozzájárult, hogy mindenki egy magányos sziget legyen. És hogy Istennek nem ez volt a terve. Istennek a terve az, hogy egy tágas helyre tegyen bennünket, hogy a kapcsolataink virágozzanak, hogy szeretet legyen, elfogadás legyen, hogy a házasságok áldottak legyenek, hogy a gyermekeink áldottak legyenek, a családunk áldott legyen, a kapcsolataink bővölködők legyen. Olyan sok áldása van Istennek, és az ördögnek a terve az az, hogy egyre inkább így beszűkítse a kapcsolatainkat és korlátokat. Korlátokat szabjon, korlátokat hoz, bekorlátoz. Isten pedig tágas térre visz, tágas térre. És ez nagyon fontos, hogy tudd, hogy Isten tágas térre akar téged vinni. Hogy Isten azt akarja, hogy egy tágas téren éld az életedet, a kapcsolataidban, a lelkedben, az önmagaddal való kapcsolatodban, az Istennel való kapcsolatodban, a másokkal való kapcsolatodban egy tágas térre vigyen ki téged. És van egy szellemi háború, a színfalak mögött, az ember, emberi mi voltam mögött, van egy szellemi háború is, hogy egyre inkább így belegyünk korlátozva. És csak hagyj említsek néhány korlátot, és néhány ilyen korlátozást, így a szellemi háborúban és az ördögnek ilyen korlátozását. Az egyik, amit korlátozni akar, az az, hogy az Isten ismeretünknek korlátai, nagyon erős korlátai legyenek. Az Isten ismeretünknek és a Biblia ismeretünknek, majd mindjárt hagyj bontsam egy kicsit ki, hogy ott legyenek a korlátai. Egy olyan kort élünk, amikor így van, a telefonunkat testre szabhatjuk, így van? Tehát tulajdonképpen úgy állíthatjuk be az applikációkat és a különböző dolgokat, hogy az teljesen illeszkedjen hozzám és az én igényeimhez. Mikor nagyon sok mindent így testre szabunk. És amikor Istenről van szó, akkor Istent is így
magunkra akarjuk szabni. Vannak igazságok, amelyek szimpatikusak nekünk, és azt mondjuk, hogy igen, ez nekünk kellenek. Vannak lehet olyan igazságok, amelyek kényelmetlenek számunkra, és azt mondjuk, hogy figyelj, ez engem, én ezzel nem akarok foglalkozni. És kiválogatjuk azt, ami nekünk tetszik Istenből, és Isten tanácsából, és Isten igazságaiból, és azokat fogadjuk el, amelyek nekünk szimpatikusak. A többit pedig nem akarjuk elfogadni, és létrehozzuk azt az Istent, aki nem képes megmenteni, aki nem képes átformálni, aki nem képes az ő áldásaink ránk árasztani. Azt az Istent, akihez, ha kiáltunk, nem szabadít meg bennünket a nyomorúságból. Létrehozzuk azt, mint Áron létrehozta az arany borjút, Izrael fiai mondták, hogy hozzon létre egy borjút, és létrehozott egy arany borjút, aki ugyan nem ment, nem volt távol tőlük, nem volt, látható volt számukra, de mégis nem tudott semmit se tenni. Nem volt képes szabadítani. És ilyen az, amikor Istent így megpróbáljuk a saját 21. századi kényelmünkre. Jézus, amit mond, megpróbáljuk kiválogatni az, ami nekem szimpatikus, ami nekem tetszik, és van, ami lehet, hogy kényelmetlen, és azt félreteszem. És ami ebből következik, az az, hogy testre szabtam Istent, és egy kis Istenem van. Pedig, hogyha megnézzük a lényeget, akkor a Biblia azt mondja, hogy pont fordítva történik, kell, hogy történjen ez. Isten akar bennünket a saját képmására formálni, nem az, hogy mi formáljuk Istent a mi képmásunkra. A 21. század emberének az a problémája, hogy Istent a saját képmására akarja formálni, és megszelidítette Istent. De ez az Isten nem képes a nyomorából kiszabadítani. Nem képes átformálni. Nem képes az ő képmására átformálni őt. És ezért végtelenül fontos az, hogy ki az az Isten, akit ismersz, hogy hogyan ismered őt, hogy mit tudsz róla, és hogy honnan tudod azt, amit tudsz Istenről. Hagy mondjak néhány dolgot ezzel. Az egyik, hogy mikor Isten igéről van szó, akkor a Biblia két szót használ a görög. Használja a logoszt, és használja a rémát. A logosz az Istennek a teljes kijelentése. Ahogy olvasod a Bibliát, ez a logosz, Isten kijelentése. Aztán a réma az az, ami Istennek a személyes igéje, amit a Szent Szellem megelevenít, személyessé tesz. Így vezet bennünket, így tanít bennünket, így vigasztal minket, bátorít bennünket, így fed bennünket, így javít ki bennünket a rémán keresztül. És amikor az életünkben nincs ott a logosz, és nincs ott a réma, akkor igazából egy nagyon korlátozott Isten ismeretünk van. Aztán lehet, hogy ott van a logosz az életünkben, mert olvassuk a Bibliát olykor, de ha nincsen személyes igénk, hogy a réma, amit a Szent Szellem megelevenít, a belső szobába szól a mi szívünkhöz, akkor igazából nincsen a Szent Szellemnek a tanítása ott az életemben. Figyelj jól, ha nincsen a Szent Szellemnek a tanítása az életemben, akkor Istent csak abból fogom ismerni, amit mások mondtak róla. Lehet, hogy a gyülekezetben, lehet, hogy ha fiatal vagyok és keresztény családban nőttem fel, akkor a szüleim beszéltek róla. És ismerem őt úgy, ahogy mások mondtak, de nem ismerem első kézből Istent. Nem ismerem személyesen. Nincs igazán egy olyan személyes kapcsolatom, és nincs egy személyes kapcsolatom az ő igéjével, mert valójában nem kutatom az igéjét, nem eszem az igéjét, nem iszom az igéjét, nem forgatom az ő igéjét, nem szólít meg az igéje újból és újból és újból, és éppen ezért csak másokon keresztül. És te voljuk bizonytalansága, Isten ilyen, vagy olyan, vagy milyen is ő valójában. És csak másodkézből ismerem Istent, és van az Isten ismeretnek egy erős korlátja. És ez Sátánnak a terve, hogy korlátozva legyen Isten az én életem, hogy én egy
kis dobozba be tudjam őt zárni, a falzsebembe be tudjam őt tenni, hogy ne legyen az életemben igazából Isten félelem. Ne legyen Isten hatalmas. Ne legyen Isten az, aki ő valójában. Aztán egy másik dolog, amit így ilyen korlátok közé akar tenni az ördög, az a hitünk. Hogy a hitünk korlátozva legyen, hogy a hitünknek nagyon erős korlátai legyenek, hogy szűk korlátok közt mozgó hitünk legyen. Olyan hitünk legyen, ami nem ismeri Istennek az ígéreteit. Vagy hogyha ismeri Isten ígéreteit, nem igazán hiszi Istennek az ígéreteit. És tudod, hogy mi az eredménye a szűk korlátok közt mozgó hitnek? Mikor Izrael kijött a pusztából, vagy kijött Egyiptomból, és bement a pusztába, és Isten azt mondta nekik, hogy menjenek be az ígéret földjére, a tejjel és mézzel folyó földre, mert Isten nekik adta. És jól lehet, ott óriások vannak, meg anákok, meg olyan népek, amelyek nagyobbak és hatalmasabbak náluk, olyan városok, amelyek fallal vannak körbevéve. De mégis, mivel ezek nagyobbak és erősebbek, de ne féljetek, mert én veletek vagyok, én előttetek járok, én megharcolok velük, én előttetek, meg ne féljetek. És Izrael nem hitte Istennek az ígéreteit. És ezért 40 éven keresztül a pusztába vándorolt, mert szűk korlátok közt mozgott a hitük. Figyelj! Ég és föld az életünk. Ég és föld. Amikor igazából a mi hitünk nagyon be van szűkülve, akkor igazából lekorlátozzuk Isten cselekedeteit. Lekorlátozzuk Isten. Nem vagyunk képesek így bevenni azt az ígéret földjét, amelyet Isten nekünk adott, azt a győztes életet, amit Isten Jézus által elért számunkra, azokat az áldásokat, amiket az Isten is említett, nem is tudjuk megélni őket valójában, mert annyira szűk a hitünk. És figyelj jól, csak figyelj jól, Sátánnak az a terve, hogy lerombolja a hitünket, és nagyon, nagyon szűk korlátok közt mozgassa, és ez által megrabol bennünket. És lehet, hogy vannak olyan csalódások, amiket megéltünk, vannak olyan sérülések, amelyeket beszedtünk, lehet, hogy a gyülekezetbe szedtük be őket, de Sátánnak az a terv, hogy ezeket használja, és a hitünket elbátortalanítsa. Látod? Mégsem lehetséges. Látod? Nem lehet győztes életet. Ismersz-e valakit, aki győztes életet élsz? Nézz körbe. Tudod? Gondolod, hogy lehetséges egy nagyszerű házasság? Nézz körbe. Gondolod, hogy lehetséges ez, vagy nézz körbe. És Sátán szüntelen azon van, hogy minimalizálja a hitünket, és ezáltal megraboljon, lopjon, öljön és pusztítson. És amikor mikor Mózes meghalt, akkor Józsué, és mit mondott Isten? Azt mondta, hogy keljetek fel, menjetek. Én veletek vagyok. Ne féljetek, ne rettegjetek, mert én veletek vagyok. És minden hely, ahova, amit a lábatok érint, én nektek adtam. Oké? Az ígéret maradt ugyanaz, mint korábban volt. Csak most az volt a különbség, hogy ők fogták, és azt mondták, tudod mit? Mi hisszük, mert ismerjük ezt az Istent. Oké? És most mi fogjuk, és hitet keverünk ahhoz, amit Isten mondott, és elkezdtek egy győztes életben járni. Tudod, ha aggodalmaskodsz, Istennek annyi ígérete van, 1 Péter 5-7, minden gondotokat ő rávessétek, mert neki gondja van rátok. És neki gondja van rád. Az én Istenem betölti minden szükségeteket.
a Krisztus Jézusban az ő dicsőségének a gazdagsága szerint. Ő neki bőségesen gondja van rátok. Nem kell, hogy aggodalmaskodjatok, nem kell, hogy féljetek. Sőt, lehet, hogy nagyobb és erősebb nép vannak. Lehet, hogy olyan helyzetekkel nézel szembe. Olyan dolog áll előtted, ami jóval nagyobb, meghaladja a képességedet, meghaladt téged az, aki emberleg vagy, és az emberi erőforrásaidat. De ne aggódj felőle egy csöppet sem, én veled vagyok, én előtted járok, én harcolok velük, te maradj veszleg, én harcolok veled. Figyelj, én veled vagyok. És amikor fogom, és egyszerűen a hitet keverek Istennek az ígéreteihez, akkor úgy mehetek át ezeken a helyzeteken, mint kés a vajban, mert a hitem nincsen korlátozva. Isten olyan sok mindent ígér nekünk, és Máté 7-ben azt mondja, hogy kérjetek, és adatik nektek. Keressetek, és találtok. Zörgessetek, és megnyittatik, mert aki kér, az mind kap. Aki keres, az talál, az örgetőnek megnyittatik. Mi nagyon sokszor olyanok vagyunk, hogy kérünk valamit imádságban, kérünk egyszer, kérünk kétszer, nem kapjuk meg, és azt mondjuk, látod, nem is működik. Oké, de görögben ez nem erről szól. Görögben ez folyamatos cselekvés beszél. Ez egy életmódról beszél, egy olyan életmódról, ahol kérek, ahol zörgetek, ahol keresek, ahol kérek, ahol van egy hitből fakadó imádságom, mert megértem, hogy kicsoda Isten, és az imádsággal kapcsolatosan a Bibliában a legfőbb jelző, amit találsz, az az álhatatos, kitartó. Elmondja, hogy miért. Azért, mert Isten szeretne bennünket arra tanítani, hogy hogyan legyünk kitartóan kérők, kitartóan zörgetők, álhatatosak. És majd erről fogunk beszélni, amikor az imádságról lesz szó januárban. Ez olyan, mint a gyerekem. Így van, amikor van az az életkor, amikor bemész a Tesco-ba, vagy valamilyen boltba, és akkor állandóan, amit meglátnak, kérik. Így van? Apa, vegy nekem egy ilyet. Apu, egy ilyet. Nem, most ezt nem veszük meg. Tudod, 30 másodpercen. Apa, egy ilyet kérek. Isten állandóan kér valamit. Nem veszem meg neki. Nem veszem meg. Tudod, miért nem? Mert azt se tudja, hogy mit kér. Vagy van, akkor, apu, én szeretném ezt és ezt. Oké, nagyon jó. Tudod, beszéljünk még róla. És aztán soha többet nem kéri. Így van? De vannak olyan dolgok, amiket máshogy kér, nem? Apu, én szeretném ezt és ezt. Oké, beszéljünk még róla. Egy nap múlva, apu, én szeretném ezt és ezt. Egy hét múlva, apu, én szeretném ezt és ezt. Egy hónap múlva, apu, én szeretném ezt és ezt. És megérted, hogy oké, ez most nem valami, amit csak úgy kér, hanem valami, ami fontos. Valami, amit fontos. Oké? Ugyanígy vannak dolgok, amik, tudod mit, kérünk, de igazából, ha nem kapunk, az is rendben van. És Isten azt mondja, figyelj csak, én szeretnélek arra hívni, hogy együtt munkálkodók legyünk ezen a földön. Kérj, és én adok neked. Keres, és találsz. Zörgess, és megnyittatik. Hatalmat és tekintét adok neked. De nem azáltal, hogy csak ilyen átmenetileg kéregetsz különböző dolgokat, amit azt se tudod, hogy mit kérsz, hanem hogy egy közbenjáróvá formálódsz, egy olyan emberre, aki előttem él, és keresel, és kérsz, és zörgetsz, és én válaszolni fogok rád, mert aki keres engem teljes szívvel, annak választ adok. Úgyhogy az ördög azt akar, hogy a hitünk nagyon be legyen korlátozva, aztán még hagyj érintsek egy dolgot, így az engedelmességünk bekorlátozását is akarja az ördög. Hogy így nagyon be legyen korlátozva az engedelmességünk. Hogy olyanok legyünk, figyelj, hogy olyan legyek, hogy hallgatom Isten igéjét, és ne cselekedjem. Olvasom Isten igéjét, és eszembe se jusson, hogy nekem bármi teendőm van ezzel kapcsolatosan. Hogy olyan hívő legyek, aki azt gondolja, hogy alapvetően a sült galamba szájába fog repülni. Olyan hívő legyek, aki
azt gondolja, hogy az engedelmességnek nincsen kulcs szerepe a gyümölcstermésben. Hanem olyan hívő legyek, aki azt gondolja, hogy ha minél többet tudok valamiről, az annál jobb. A Biblia nem ezt mondja. A Biblia az engedelmességről beszél. És arról, hogy az engedelmességnek áldásai vannak. Jézus mit mondott a lábmosásnál? Ha tudjátok ezeket, boldogok vagytok, ha cselekszitek. Egy dolog tudni a lábmosásról, azt téged nem tesz boldoggá. De ha elkezded megmosni másoknak a lábait és feltétel nélkül szolgálni feléjük, akkor egy boldog életed lesz, ennyi az egész. Így van? Jézus nem azt mondta, hogy az az ember kősziklára építi a házát, aki hallja a szavakat, amiket szólok. Nem azt mondja, aki hallja és cselekszi. Cselekszi. Oké? Okay? És az ördög azáltal is be akar bennünket csapni, hogy azt mondja, hogy ez törvényeskedés. Az engedelmesség törvényeskedés. És csak tudod, hagyj bátorítsak, hogy semmi köze a törvényeskedéshez. Semmi köze. Hanem az engedelmesség az a hitből fakad. Ha valamit tényleg hiszek, így van? Akkor azt engedelmességben teszem. Így van? Ha mondjuk most valaki kiáltana, hogy tűz van, tűz van, tűz van. Igen, attól függ, hogy valaki szaladna kifelé, a kijárat felé, valaki meg ülne a helyén. Ez attól függ, hogy hiszed-e, hogy tűz van, vagy nem hiszed. Ha egy olyan személy mondaná, így van, hogy tűz van, akinek hiszel, akkor lehet, hogy rögtön elkezdeni menni, mert hiszed. Ugyanígy, így a hitünk az engedelmességben válik teljessé. És a Jézussal való kapcsolatunk így az engedelmességben teljesedik ki. Ugye, mert Jézus azt mondta, hogy aki szeret engem, az azt teszi, amit mondok. Tehát a Jézus szeretete az nem egy szentimentális érzés, hanem a Jézus szeretete az, hogy van egy hitem abban, amit ő mond, és éppen ezért cselekszem. A Szent Szellem ereje által. Nyilván magunkból, saját erőnkből nem vagyunk képesek, nem erre vagyunk képesek. A Szent Szellemet azért adta Isten, mert mi nem tudjuk. A Szent Szellem ereje által. Úgyhogy az ördög be akarja korlátozni az engedelmességünket, mert tudja, hogy mikor engedelmeskedünk Istennek, bőséges gyümölcsöt termünk. Megszabadulunk a meddőségből. És lehet, hogy nem értünk mindent, de engedelmeskedünk. A Bibliában hány példa van arra, hogy nem értették, így van? Ott van Mózes a vörös tenger előtt, és jönnek az egyiptomi sereg, és ott van Isten, ez kiállt Mózes, és mit mond Isten? Fogd a te botodat, és sújts a tengerre. Isten, miért? Miért pont a botomat? És miért én? És miért a tengerre? Isten, tudnál más megoldást adni? Oké, és mi itt vagyunk, mi a 21. században, mi így gondolkodunk. Mindent szelektálunk, mindent szűrünk. Szerintem ez hülyeség. De lemaradunk az erőről. Lemaradunk a tekintéről, lemaradunk a csodáról, lemaradunk Istenről, mert annyira nagy okosok vagyunk, hogy mindent itt a fejünkbe kigolyózunk, mikor annyi minden úgy történik, hogy Isten mondja, és mi tesszük, és wow, megtörténik a csoda. Mi mindent tudni akarunk, és majd eldöntjük, hogy akarjuk-e tenni. De ez nem tanítvány élet, ennek semmi köze az Úr Jézus követéséhez. Az engedelmesség leszűkülése. Oké, hagyj fejezem be ezzel. A negyedik szűkülés az a szűk szív. Szűk szív vagy önzés. Ez sátán abszolút ebben van, hogy így szűkítse a szívünket. Hogy nagyon önző emberekké tegyen bennünket, akik
maximum csak magukért tesznek valamit, azt is csak nagyon limitálva. És hogy leszűkíts, hogy ne férjen más a szívünkbe. Hagyj olvasok pár verset ezzel kapcsolatosan. Jó, és csak hallgass figyelmesen, és aztán egy-egy verset így a tágtérről hagyj olvasok majd. Nézzük meg. De jó, Virpi, fent hagytad azt a verset. Nagyon jó, nagyszerű. Nézzük meg 2 Korintus 6-ot. De jó. 12-t. Nézzétek. Azt mondja Pál apostol, nem mi vagyunk szükkeblőek irántatok, hanem a ti bensőtökben szűk a hely. Azt mondja Pál apostol a korintusoknak, van szűk a szívetek, ott belül szűk a hely. Nem nagyon fér oda be senki, csak te magad. Nem fér be, nem férnek be a testvérek, nem férnek be olyan emberek, akik másak, mint te. Nem férnek be olyan emberek, akik egy picit másabbak. Nagyon szűk szív. Szűk a hely belül. 5 Mózes 15. Nézzétek csak meg, milyen csodálatos. 7. verstől olvasom a 11. Mózes. 11. versig. 5 Mózes 15. Ha mégis szegényé lesz valaki a testvéreid közül, valamelyik lakóhelyeteken, azon a földön, amelyet az Úr, a te Istened ad neked, ne keményíts meg a szívedet, és ne zárd be a kezedet a te szegény testvéred elől. Ugye nem mondasz, hogy mi közöm hozzá? Mi közöm hozzá? Figyeljetek, 21. század, ez az átka ennek a korszaknak, hogy mi közöm hozzád? Semmi. És még ha ez a világban is, de a gyülekezetben, mi közöm nekem bárkihez? Figyeljetek, ez nem Istentől van. Ez egy hazugság. Ez nem egy krisztusi szív, ez egy szűk szív, ez egy önző szív. Ne zárd be a kezedet ott a szegény testvéred előtt, 8. vers. Hanem örömesd, nyisd meg neki kezedet, és örömesd, adj neki annyit kölcsön, amennyire szüksége van, amikor szükséget szenved. Figyelj, és ez igaz anyagiakra, de igaz lelkiekre, meg minden, hogy így felismerjük azokat az embereket, akik szükségben vannak. Hogy nem csak úgy vagyunk a Krisztus testében, hogy figyelj csak, itt senki nincs szükségben, hanem tudjuk, hogy embereknek szüksége van figyelemre. Szüksége van kedves szóra, szüksége van bátorításra, szüksége van arra, hogy felismerjék, hogy rá is ráköszönjenek, hogy köszöntsék, szüksége van egy beszélgetésre. Okay. És figyelj, ehhez nem kell hatalmas nagy embernek lenni. Ez bárki, bármelyikünk, a Szent Szellem bennünk van. Igen, ez, hogy nem egy szűk szívünk van, hanem beleférnek mások. Észreveszünk másokat. Te jó ég, észreveszünk másokat. Annyira szeretem azt a részt, nem akarom lelőni, mert valamikor prédikálni akarok róla. Lukács 7-ben, amikor az asszony mossa meg Jézusnak a lábát a könnyeivel és a hajával törli, és Simon a farizeus ott van, és azt mondja, ha ez az ember proféta volna, tudná, miféle asszony ez. És Jézus elmond egy történetet, és utána megkérdezi Simontól, hogy Simon, látod-e ezt az asszonyt? Nyilvánvaló, Simon nem látta. Simon a teológiáját látta. Értitek? Az asszony nem látta. Milyen könnyű úgy lenni keresztényként, hogy nem látjuk meg a másikat. Az okoskodásunkat látjuk, a teológiánkat látjuk, vagy valamilyen okot látunk, hogy miért ne lássuk meg a másikat. Ezek nem Istentől van. Nem Istentől, nézzük, hanem amennyire szüksége van, amikor szükséget szenved. Következő vers. Vigyázz magadra, hogy ne legyen a szívedben ilyen istentelen gondolat. Közeleg a 7. esztendő, az elengedés esztendő, és nehogy elfordíts szemedet a te szegény testvérettől, és ne adj neki, mert ő ellenet kiállt az Úrhoz, és bűn fog terhelni téged. Kemény szavak ezek? Kemény? Akkor ne olvassuk, jó? Ne. Hagyj legyen Isten olyan, amilyennek én akarom őt. Csak mennyi áldásról fogok lemaradni? Rengetegről. Oké, következő.
szívesen adj neki, és ne essen rosszul a szívednek az, hogy adsz neki. Mert az ilyen dologért áld meg téged az Úr, a te Istened minden munkádban és mindedben, amire kezedet teszed. Nem, figyelj, nem adok, ez nem lesz jó. Nem, ha adok, ha odafigyelek, ha másokért élek, ha Istennek odaadom az életem, hogy másokért éljek, akkor kevesebb leszek. Mekkora hazugság! Most vetted be az ördögnek a horgát, a csaliát. Ez hazugság. Lehet, hogy azt mondod, nem érted, pásztor. Tudom, hogy már nem így szólítunk engem. Nem értem, Csabi. Nem értem. Nem érted ezt a dolgot. Én sérültem. Ez rendben van. De Isten pontosan úgy gyógyít téged, hogy most felismerést ad valamire. És lehet, hogy egy következő helyzetben, ahogy a Szent Szellem bejársz, és jön egy reakció benned, de mivel tanít a Szent Szellem, most másként tudsz lépni a Szent Szellem szerint. Aztán rákövetkező alkalommal meg hatalmasat fogsz elbukni, ne aggódj e felől. Mindannyian így csináljuk, elbukunk. Ez nem baj. Csak a Szent Szellem tanít téged, mert ő tágas térre akar téged vezetni, nem szűk helyre. Neki nem az a cél, hogy mostantól földeld el magad, ásd el magad, tedd be magad egy kis 180-szor 50 centis helyre, tedd rá magadra a földet, felejtsd el, nem ő. Egy bővölködő, termő, bőven termő, áldott életre hívott el. Ez az ő terve. Istennél semmi sem lehetetlen. Mindegy, hogy mennyi akadállyal nézel szembe. Oké. Azt mondja, olyan dologért áld meg téged az Úr, a te Isten, elolvastam. 11. vers. Mivel a szegény nem fogy ki a földről, ezért azt parancsolom neked, örömes nyisd meg kezedet szűkölködő szegény testvérednek a te földeden. De figyelj csak! Ez jó hallani. Az engedelmesség az már más. Pedig abban tapasztaljuk meg Isten csodáit. Megvan? Amíg csak hallom, még nem tapasztalom meg Isten csodáját, hanem amikor lépem, mert azt mondja, hogy ebben áld meg engem az Úr. All right, fejezzük be, jó? Még példaeszek 11-24-25-öt hagy olvassam fel nektek. Van olyan, példaeszek 11-24-25, aki bőven adakozik, és annál inkább gazdagodik. Adakozó élet... A te életed bőven adakozó, bőven az időddel, az anyagiaiddal, a lehetőségeiddel, mások életét gazdagító. És van olyan, aki visszatartja a járandóságot, mégis nagyon szűkölködik. 25. vers. A mással jót tevő ember bővelkedik. Hello, a mással jót tevő ember. Igen, Isten egy tágas helyre visz, egy áldott helyre, egy bőségesen termő életbe. Aki mást felüdít, maga is felüdül. Oké, úgyhogy fejezzük be, mert beszélném fejezni valahol. Gyorsan egy-egy dologgal, mert meddőségről van szó, és nagyon fontos így a meddőségben, az, és ebben a szűk térben, hogy csak ne fogadjuk el. Mert a meddőségben a legrosszabb az hozzá lehet szokni. Hozzá lehet szokni, hát ilyen az élet, ilyen az én életem, ez van, tudod, ez van. De az Istennél semmi sem lehetetlen, semmi ok rá, hogy egy meddő eredménytelen, hiába való életed legyen, egyáltalán nem. Isten tágas térre akar vinni téged. Isten, Jézus azért jött, mert hogy életed legyen, és hogy bővölködő életünk legyen. Úgyhogy hagyj fejezem be három verssel. Az egyik a 119. Zsoltár 45. verse. Így a tágas térről van szó. Nézzétek! Tágas téren járok, mert határozataidat
keresem. Megvan? Tehát egy szűk helyről most egy tágas térre jutok. És a tágas téren járok az életemben, mert a határozataidat keresem. Emlékeztek, azt mondtuk, hogy Sátán az Isten ismeretünket korlátozni akarja, nyilván a Biblia ismeretünket, amin keresztül jön az Isten ismeret a Szent Szellem által, korlátozni akarja. De most azt mondja, ha én a határozatait keresem, tudod, az ő igéjét, eszem, iszom, időt töltök Istennel, időt töltök az imádságban, időt töltök az ő igéjében, elrejtem az ő igét a szívembe, akkor van rémám, van kijelentésem Istentől, van vezetésem Istentől, és táplál engem, és vezet, és egy tágas térre jutok az életembe, mert felismeréseim vannak, és meglépem a felismeréseket, és aztán még több világosságot ad, és abban járok, és most a határozatait keresem, és egy tágas térre jutok az életemben. Tágas térre tudok járni. 118. Zsoltár 5. vers. Szükségemben az Urat hívtam segítségül, meghallgatott, és tágas térre vitt engem az Úr. Nézd csak, szükségben voltam, az Urat hívtam segítségül, imádság, így van? Hitből fakadó imádság. Így az Urat, oké, de ez nem olyan, hogy elmondtam egy imát. Az előbb Máté 7, amit mondtunk, kérjetek és adatik, keresetek és találtok, ez egy életmódról van szó, hanem Isten segítségül hívom az én szükségeimben, és mi történik? Meghallgatott, és tágas térre vitt. Figyeljetek, az imádság, a kitartó imádság van, ahogy Isten választod, egy tágas térre visz, egy egyre táguló térre. Az imádság hiánya egy egyre szűkülő térre visz bennünket, egy egyre bezártabb helyre. Vannak helyzetek, amikben nincs is semmilyen kiutunk, semmilyen emberileg, csak egyetlen egy kiutunk van felfele. Tudod, lehetnek olyan helyzetek kapcsolatban, házasságban, anyagiakban, egészségben, ahol falba ütközünk mindenhol. Ámulatos, hogy itt nincs fal, és nem kell, hogy fal legyen, mert Jézus azért jött, hogy elvegye a falat. És kérhetünk, és kérhetünk, és kérhetünk, és kérhetünk. És Isten választag, és egy tágas térre visz. Hitből fakadó imádság. És aztán befejezésként Nehémiás 9. Hogy tágas térre visz minket az ő, ahogy kutatjuk az ő igéjét, és hogy megismerjük őt, tágas térre vissza, hogy a hitünk nem korlátok közé van, hanem imádság által és hitből fakadó imádság által a hitünk egyre inkább növekszik, és hitből fakadó imádságunk. Annak a hit és az imádság kapcsolódik egymás közben, mert a hit imádságot szül. A hitetlenség pedig imádságot sorvaszt. Így van? És a hit és az engedelmesség is kapcsolódik, mert a hit engedelmességet szül, a hitetlenség pedig engedelmességet sorvaszt. Vagy engedetlenséget szül. Nehémiás 9:35-37-ig. Nézzétek meg, ez az utolsó versünk. Ez egy nagy imádság, ez az egész Nehémiás 9. Ahogy megvallják a bűnüket, mert visszajöttek az ígéret földjére, és most megvallják a bűneiket, mert ahogy visszajöttek, újból ugyanazokat a dolgokat kezdték el csinálni, mint az atyáik. Újból szövetkeztek a bűnnel. Újból beengedték a bűnt. Újból elkezdték tolerálni és kompromisszumot kötni, és előbb-utóbb egy olyan életet kezdtek el élni, mint az atyáik, akiket elvitt Isten babiloni fogságba. Úgyhogy azt mondják, hogy országukban az atyáiknak, ahol nagy jó voltoddal megáldottad őket, és széles és kövér földön, ez a széles, ez más fordításban, tágas és kövér földön, amelyet nekik adtál, nem akartak szolgálni téged, és nem tértek meg gonosz cselekedeteikből. Tehát
az atyáinknak tágas és kövér földet adtál. Ez volt Isten ígérete, így van, és megadta nekik. De ők nem akartak téged szolgálni, nem fordultak el a gonosz cselekedetekből, nem tértek meg gonosz cselekedetekből, a 36. vers. Íme most, mi most szolgák vagyunk azon a földön, amelyet atyáinknak adtál, hogy élvezzék gyümölcsét és javait, íme szolgák vagyunk azon. 37. A termését bőven hozza azoknak a királyoknak, akiket fölénk helyeztél bűneink miatt, és kedvük szerint bánnak velünk és állatainkkal, mi pedig nagy nyomorúságban vagyunk. És aztán úgy folytatódik, és ez már nincs ott fent, de el tudod olvasni, hogy megegyeznek abba, hogy megtörik a szövetséget a bűnnel, hogy engedelmeskedni fognak Istennek. Mert látták, hogy mit hoz az engedetlenség. Látták, hogy mit hoz a kompromisszum a bűnnel, hogy ők szolgává váltak, és hogy a királyok, a pogány királyok élvezték az ő életüknek a gyümölcsét, és hogy ők ki fognak lépni a bűn szövetségéből. Igazából egy szövetséget kötöttek a következő versben, olvasd majd el. Egy szövetséget kötöttek, hogy mi nem akarunk. És tudod, ez fontos. Mert amikor így a bűnnek teret adunk az életünkbe, és azt mondjuk, hogy figyelj, ez rendben van, és ez rendben van, egy idő múlva nem fog feltűnni a bűn, és lop, és öl, és pusztít, és meddőségben tart, és nem tudom, hogy miért nincsen örömöm, miért nincsen szabadságom. Már imádkozok, de olyan unalmas, olvasom a Bibliát, de nem szól hozzám. Ők a gyülekezőbb, de semmi nem szól hozzám. Semmi. Tudod mit? Isten egy tágas térre akar téged vinni. De a bűn mindig egy szűk helyen tart téged, még akkor is, ha tágas teret adott neked Isten. Nem tudod birtokba venni azt a tágas teret. Ezért a bűn szövetségétből ki kell lépnünk, és azt mondani, hogy oké, én most nemet mondok a bűnnek, és leszámolni a bűnnel, és megvallani a bűnt, és elfordulni a bűntől, és Isten be fog tölteni a Szent Szellemmel, és Isten tanítani fog, és Isten fel fogja ragyogtatni a Krisztust. Efézus 4-ben, Efézus 5-ben, hallgasd ezt. Ébredj fel, aki aluszol. Támadj fel a halálból, és felragyog te neked a Krisztus. Micsoda ígéretei vannak Istennek. Milyen csodálatos is ő. Milyen nagyszerű is az ő szíve. És milyen nagyszerű is az, hogy ő utat készített számunkra. A tolvaj azért jött, hogy lopjon, ő jön, pusztítson. Jézus azt mondta, én pedig azért jöttem, hogy életetek legyen, és hogy bővölködjetek. És Isten így elénkbe teszi ezeket, és hív bennünket, hogy keressük őt, hív bennünket, hogy megismerjük őt valójában annak, aki, hogy hitből fakadó imádságaink legyenek, hogy engedelmességünk legyen, hogy megértsük, hogy mi mindenre hívott el bennünket. És a Szent Szellem nagyon-nagyon hűséges, hogy amint mi készek vagyunk, ő rögtön ott van, hogy segítsen bennünket ezen az úton. Úgyhogy köszönjük neked, Urunk, köszönjük neked, Istenünk, köszönjük azt, hogy nem kell, hogy meddő életet éljünk, egy gyümölcstelen életet. Köszönjük, hogy nem kell, hogy egy terméketlen életünk legyen, hanem pontosan az Istennél semmi sem lehetetlen. Uram, tele van a Biblia olyan történetekkel, ahol a meddők gyermeket szültek, gyümölcsöket teremtek. Uram, látjuk a te szívedet, köszönjük neked.
köszönjük, és Uram, hozzád fordulunk a mi szívünkben. Nem csak az ismeretünket akartuk ma este táplálni, hanem a veled való kapcsolatunkat, a veled való közösségünket, a tőled való függésünket. Igen, köszönöm. Köszönöm, hogy mindenkinek, aki itt van, mindenkinek, aki hallja ezt az üzenetet, te egy gyümölcstermő áldott életet hoztál el. Egy tágas teret, egy tágas teret. És köszönjük, hogy a Szent Szellem kész, hogy fogja a kezünket, és hogy tanítson erre, és vezessen minket, hogy egyre nagyobb legyen a mi világosságunk. Köszönjük neked. Köszönjük, hogy 2022-ben valóban te lehetsz a mi osztályrészünk, te lehetsz a mi részünk. Köszönjük neked, és téged választunk. Jézus nevében. Amen.